Sziasztok, én Sajt vagyok, és itt van velem Stifül, Tomi. Sziasztok. És most ez itt a frisbee könyves videó, nem a Hajdú Péteres. És itt vannak nekünk az első számú ördögpatron, a piros, a második számú a sárga, a harmadik számú a zöld, és a negyedik számú a lila, az a legerősebb, vagy kék, de itt lila. Na Tomi, akkor első kísérletünk, az nem más lesz, mint a kalapácsütés. Na, akkor egy kis vágás következik. Na, szóval itt vagyunk. És akkor itt a kalapácsütés. 3, 2, 1. Itt füstölt egy nagyot. Hát fehérből fekete lett. Ja. Na, ez volt az első kísérletes videónk, és így 1 perces. Sziasztok!